produktoch. Poviem krátku story, ako som sa dostal k týmto produktom. Na vojne som utrpel jeden veľký úraz môjho kolena pravého. A to ma v podstate v mojej ďalšej práci servisného technika domácich spotrebičov veľmi obmedzovalo. Povedal by som, že bol som absolútne handicapovaný. Háztartási eszközök javítójaként dolgoztam, és a munkámban elkezdett akadályozni. A musel som vyhľadať odbornú pomoc. Szaksegítséget kellett kérnem. A môj príbeh je o tom, že v podstate és a történetem arról szól, nevedeli mi nikde pomôcť. Hogy sehol se tudtak segíteni. Druhá operácia, ktorá bola súkromná, a második műtétet magánklinikán csináltattam. Bola v Bratislave, kde operujú vrcholových športovcov. Pozsonyban ott, ahol csúcssportolókat is operálnak, műtenek. Po štvrtej návšteve, keďže bolesti neprechádzali aj po operácii, a műtét után sem múltak el a fájdalmaim, és már negyedszer mentem vissza az orvoshoz. Mi pán doktor povedal, že azt mondta nekem a doktor úr, že poškodenú chrupavku vedia dať dohromady len v Amerike. V Európe takú technológiu nemajú. Hogy Európában nincs olyan technológia, amivel az én károsodott porcomat rendbe tudnák tenni, ezt csak Amerikában tudják megcsinálni. Bolo to pred 5 rokmi. Ez 5 évvel ezelőtt volt. Kedy ja ako technik som veril, že niečo existuje vo svete. A teraz už viem, je to ageLOC. És megtudtam, hogy van olyan a világban, amit úgy hívnak, hogy ageLOC. Od začiatku som sa zamiloval do ageLOCu. Vyskúšal som LifePack, ageLOC, vtedy ešte nápoj G3. Kipróbáltam a LifePack-et, a G3-at, de beleszerettem az ageLOC-ba. Výsledky sa dostavili do 2 týždňov. Az eredmények 2 héten belül megérkeztek. A myslel som si, že mi dali drogy. És azt hittem, hogy egyébként kábítószert kaptam. Garantujem vám, že tie výsledky sú naozaj veľmi silné. Biztosíthatlak benneteket, hogy az eredmények azok hihetetlenek. Ale poprvé musí na to byť pripravená vaša hlava, musíte byť otvorení tým produktom a oni potom zaberú na 1000%, nie iba na 100. De legelőször is a fejetekbe kell arra fölkészülni, hogy nyitottak legyetek a termékekre, mert akkor nem 100, hanem 1000%-ra fognak hatni. A za čo najviac ďakujem Nuskinu, ageLOCu, és amit a legjobban köszönök a Nuskinnek és az ageLOCnak és a Pharmanexnek, je to, azaz, že moje deti už 2 roky nechodia k doktorke na antibiotika. Hogy a gyerekeim 2 éve nem járnak orvoshoz és nem szednek antibiotikumot. A toto je pre mňa najväčšia sloboda. És ez a számomra a legnagyobb szabadság.